Annak idején a 8. osztály befejezve az utolsó órán készítettünk ilyen kis névjegyeket, írtunk egymásnak, és azt adtuk oda. És én tudom, hogy erre a névjegyre, névjegyszerű kis papírra azt írtam föl, hogy Szabó András grafikus. Én azt gondolom, hogy én nagyon szerencsés voltam. Mert talán én vagyok az utolsó olyan, vagy az én generációm, az az utolsó olyan generáció, akik még az úgynevezett nagyokkal valamilyen kapcsolatban voltak. Tehát nekem azt merem mondani, hogy kiváló mestereim voltak. Mindjárt a középiskola elvégzése után a Szegedi Tömörkény Gimnázium Művészeti Szakközépiskolába felvettek. Kéziszedő grafikusnak, kéziszedő nyomdász grafikus szakra. Akkor még volt ilyen, hogy szakmát adott az iskola a 4 év elvégzését követően. Itt Kopasz Márta grafikus művésznő tanította nekünk a művészetet, és hát az alkotói részét a mesterségnek. Emellett természetesen sokszorosított grafikai eljárást, nyomdatechnikát, nyomdász fogásokat, a hagyományos Gutenberg eljárással készült könyvnyomtatást, ezt mind megtanultuk, gyakoroltunk a nyomdába, dolgoztunk nyaranta, és én, amikor elvégeztem ezt az iskolát, kaptam egy ilyen szakmunkás bizonyítványt, és hát az szinte reménytelen volt, hogy minket a 4 év után felvegyenek a képzőművészeti főiskolára. Az osztályunkból egyetlen egy lány volt, akit felvettek a képzőre. Így én elmentem nyomdásznak Szegeden, a szegedi nyomdába. Másképp kell elképzelni a nyomdát abban az időben még. Szó sem volt erről a modern digitális technikáról. Tehát egyszerű kéziszedő voltam, illetve itt is szerencsém volt, mert akkor volt plakátosztály Szegeden, és az utcai plakátokat tervezgethettem. Sajnos az osztályt nem sokkal a munkába lépésem után átvitték Hódmezővásárhelyre. Így a matematikai osztályra kerültem korrektornak, ami hát egy borzasztóan száraz, lélekölő munka volt, és itt határoztam el, hogy én nekem mindenképpen tovább kell tanulnom. Egy olyan értelmiségi családból származom, régi szegedi családból, ahol ugye, az én édesapám az jogász volt, édesanyám az háztartásbeli. Én nem jártam óvodába, én otthon nőttem fel a legnehezebb időkben, az 50-es években, hiszen 51-ben születtem. Szóval azt kell, hogy mondjam, hogy egy olyan családról van szó, ahol mindig is fontos volt a szellemi táplálék. Nem csak a kereszténység értelmében gondolom én ezt, hanem a kultúra és a művészet tekintetében is. Úgyhogy én nekem édesapám, édesanyám ezt maximálisan támogatta, hogy én ilyen művészeti kérdésekkel foglalkozzak. Hát a főiskolán nagyon jó mestereim voltak, elsősorban ugye Winkler Lászlót kell megemlítenem, ő volt a tanszékvezető, de Fischer Ernő, Dér Pista, Csép Hatay Mihály,
Lelkes István tanár úr tanította a művészettörténetet. És azt kell, hogy mondjam, hogy ez egy igazi műhelyszerű képzés volt. Minket nem csak a rajztanári mi voltunkra próbáltak kiképezni, hanem ténylegesen művészképzést is kaptunk. Különösen Winkler Laci bácsinak, vagy Lelkes Istvánnak egy olyan aurája volt, akikből sugárzott a magas szintű alkotói személyiség. A szakdolgozatomat a Popártból írtam. Mindenről azt gondoltam, hogy az avantgárddal kezdődik és azzal végződik. És aztán, amikor az Evegényi Szabadiskolára elkezdtem járni, és ott megismerkedtem az ottani légkörrel, azzal a természetelvű ábrázolással, ami még én úgy gondolom, hogy a Szőnyi-féle akadémiáról sugárzott oda, akkor kezdett megváltozni a véleményem, és egyre inkább a valóság élmény kezdett a műveknek a középpontjába állni. Bár az első grafikáimban még igencsak érezhető egyfajta szürrealizmus, montázs, készítés is. És hát közben el kell, hogy mondjam, hogy én hallgathattam Németh Lajost még előadni, a nagy művészettörténészt, vagy Pogány Frigyest, a nagyszerű építész művészettörténészt. Hiszen akkor a Szegedi Egyetemre a főiskolás éveim alatt ők rendszeresen lejártak előadni. Úgyhogy én azt gondolom, hogy egy olyan mestergenerációtól kaphattam útravalót, akik hát a mai napig is nyugodtan mondhatom, hogy etalonok, példaértékűek. Saját magamat úgy határoznám meg, mint egy ilyen szintetizáló alkotó. Én egyszer azt mondtam, hogy a szinte szűr, a szintetikus szürrealizmusnak egy ilyen rövidítése lehet jellemző arra, amit én csinálok. Tehát, mert az én véleményem az egyébként, hogy ha valami a modernizmusból meg fog maradni, az a szürrealizmus lesz. Mert az ténylegesen egy olyasmi, ami nagyon jellemzően a 20. századi embernek a változását is tükrözi, és benne van az egész korábbi avantgárd história is, meg ami vált, mert ha végignézzük a 20. századi képzőművészeti folyamatokat, akkor tulajdonképpen eljutott a század végére oda a képzőművészet, hogy végül is mindent megtagadott. Ugye voltak olyan alkotók, akik odáig merészkedtek a minimalizmusba, hogy már azt mondták, hogy nincs szükség műre sem, és akkor táblát a nyakukba akasztva kiültek egy kiállító helység közepén, és azt volt ráírva a táblára, hogy engem nézzetek, az is elég. Na most ez egy jó geg, mondjuk a Velencei Biennálén el is ütöttek hasonló ilyen geges ügyeket. Én azt gondolom, hogy mint a vicc, ezen lehet egy jót mosolyogni, meg lehet úgymond értékelni is, hogy ez milyen nagyszerű. De ez, amikor már még egyszer próbálják elsütni, akkor már nem olyan érdekes. Rá kell jönni arra, hogy a képzőművészetet mégiscsak tradicionális alapokra lehet helyezni, és abból lehet valamilyen módon előrelépni és táplálkozni. Azzal, hogy annak idején ugye az avantgárdista kiáltványok mindent megtagadtak, mindent lesöpörtek az asztalról szó szerint, és azt mondták, hogy ezekre mind nincs szükség, ez addig a pillanatig nagyon izgalmas volt, amíg nem lett üres az asztal. De amikor a helyére kellett tenni valamit, akkor ugye, hát jött a probléma. Tehát nagyon izgalmas dolog avantgárdista performance-eket rendezni. Mi is csináltunk ilyeneket.
megmondom őszintén, hogy borzasztóan élveztük is. És minél nagyobb botrányt csináltunk, és minél jobban hazament a közönség, annál sikeresebbnek éreztük ezt a dolgot. De rá kell jönni arra, hogy ez 20 évesen még valószínűleg nagyon jól is állt, meg izgalmas dolog. De hogyha az ember hosszabb távon gondolkodik, akkor bizony, ha mindent kiveszünk az építmény alól, akkor az összeomlik. Ma kiből lehetne, vagy úgy megfogalmazni, hogy kiből lehetne ma nagy alkotó, vagy nagy művész? Többször feltették ezt nekem hallgatók, ezt a kérdést, hogy hát miért nem szaladgálnak ma a Michelangelók, meg a Leonardók, meg a Vermeerek, meg a Rembrandtok. Hol vannak ezek ma? Vannak-e egyáltalán ma ilyenek? Hát én meg vagyok róla győződve, hogy biztos, hogy vannak. Csak sokkal nehezebb ma ebbe a nagy média őrületbe felületet kapni, és úgymond hírnévre szert tenni. Ma nagyon könnyű is hírnévre szert tenni, de nagyon nehéz időtálló hírnévre szert tenni. Tehát celebkedni lehet. Az ideig, óráig eltart. De Rembrandtá válni, ahhoz sokkal komolyabb történetet kell létrehozni. Most csak gondoljunk bele, hogy egy mai alkotó művésznek milyen nehéz a dolga. Mondjuk egy még 100 évvel korábban élt alkotóval szemben is. Abban az időben mondjuk a média még gyerekcipőben járt. Nem nagyon tudtuk azt, hogy mi történik egy másik országban, vagy egy másik földrészen, vagy csak nagy időeltolódással. Tehát globálisan már a világ ilyen szempontból teljesen összeszűkült. Pillanatok alatt tudomást szerezhetünk arról, hogy a világ másik felén mi történt. Tehát ahhoz, hogy egy alkotó tényleg mindent összevetve gyúrjon valamivé egy gondolatot, ahhoz ezeket az információkat mind összegyűjtve, magába átszűrve, megrágva kell művé összehoznia. Tehát ez egyben nagyon is jó, tehát nagyon jó dolog, hogy informálódhatunk a világról napra készen, de egyben sokkal nehezebbé teszi azt, hogy tényleg valami újszerű dolgot hozzunk létre. És ezért én úgy gondolom, hogy egy mai, ha tényleg valaki alkotónak készül, művésznek készül, mondjuk ki, annak sokkal több időre van ahhoz szüksége, hogy a világ dolgairól, vagy a világ informatív kultúrkincséről tudomást szerezzen. Mert ma újat létrehozni csak azok fognak tudni, akiknek van egy globális világlátásuk, és ebből a szintetizmusból tudják az eszenciaként kihozni azt a művet, ami időtálló lehet. Ez nagyon-nagyon nehéz. Én a középiskolában rákaptam a diaporáma műfajára. Abban az időben egy nagyon új dolog volt, hogy színes diaképeket összerendezgetve egy áttüntető szerkezet segítségével ilyen etüdöket, klippeket készítettünk. Olyannyira divat volt ez, hogy fesztiválokat rendeztek itt Magyarországon is, és meg kell, hogy mondjam, nem kis büszkeséggel, a Magyar Diaporámások Európa szintű hírnévre tettek szert. Én ezt nagyon komolyan vettem, úgyhogy akkor eléggé föl is adtam a képzőművészet hagyományos ágait, és mindent ennek szenteltem, minden energiát és időt, úgyhogy mondjuk a fesztiválokon is, és egyáltalán a magyar diaporámás életben is sikerült elérnem talán valamit, de én sohasem lettem fotóművész, nem is voltak ilyen ambícióim. Azért gondoltam, hogy készítem a programokat, hogy az oktatásban én ezt felhasználjam. Közben az a diaporámás história kezdett kimenni nagyon a divatból. Ugye jöttek az új
lehetőségek. Ugye a digitális technikák, először ugye a videó megjelent. Hát a videó az lesöpörte szó szerint ezt a diaporámás előadás sorozatot, és hát ettől kezdve, ugyan én még a mai napig is készítek diaporámát, analóg diaporámát, nem digitálist, de ez egy borzasztóan költséges és tulajdonképpen olyan dolog, ami hát csak szerelemből lehet készíteni ilyet, mert gyakorlatilag eladhatatlan, nem kell senkinek. Viszont milyen érdekes az élet, hogy az a lehetőség, amit viszont a digitális technika nyújt, lásd a mobiltelefonokat, lásd a mai kamerákat, hát orvérzésig lehet filmeket készíteni, vágni, mindenki fotósnak érezheti magát egy idő múlva, szóval a lehetőség megvan. De pont azért, mert mindenki hozzáférhet és csinálhatja, nagyon nehéz ebből úgy kiemelkedni, hogy tényleg valami újszerűt és nagyszerűt alkosson valaki. Vissza kell menni az alapokhoz. És abból, a tradicionális alapból lehet kiszivattyúzni olyan dolgokat, amire aztán építve egészen új dolgokat ki lehet találni. Csak ehhez ismerni kell ezeket. Na most ezt nagyon sokszor elkerülik. Vannak ilyen iskolák, van ilyen felsőoktatási intézményben képzés erre. Én úgy gondolom, hogy itt nem eléggé kap helyet az, hogy ezekkel az alap mesterségekkel megismertessék a hallgatókat. Ez az én szubjektív véleményem, nem akarom bírálni egyébként ezeket. Talán annyiban lehet igazam, hogy a továbblépés, a megújulás az mindig csak abból lehetséges, ami az elődöknek a munkája volt. Tehát továbbra is, mint ahogy az avantgárd képzőművészetet sem lehetett alapok nélkül lesöpört asztalról újraépíteni, ugyanígy ebben a műfajban is nagyon nehéz azoknak a sorsa, akik ebben nagyot akarnak lépni. ...2005-re elkészül a Bábel triptihon, ami én úgy gondolom most is az egyik legfontosabb, és talán az én egész munkásságomnak a lényege. Nem hiszem, hogy az túlszárnyalható. Pontosan azért, mert olyan egyetemes gondolatot fogalmaz meg, amit már nagyon nem lehet tovább tágítani. Ez én azt gondolom, hogy ugye amikor a 80-as években megfogalmazódott maga a gondolat, hogy meg kellene ezt valahogyan fogalmazni vizuálisan, megmondom őszintén, hogy talán a 70-es évek végén jártam én először Párizsba, és amikor ott az utazás során Bécsben megálltam, és megnéztem a Szépművészeti Múzeumban a Bruegel festményt, Bábel címmel, Bábel tornya, akkor valahol onnan indul az ötlet. És aztán elkezdődik az, hogy itt maga a Bábel torony az egy szimbolikus történet, ami az emberi becsvágyról szól igazán, arról a törekvésről, hogy az ember szeretne valami isteni tökéletest létrehozni. Hogy ez a régi világban toronyé, vagy katedrálisé, vagy ma hatalmas felhőkarcolóé, az már egy másodlagos kérdés. És akkor jött az ötlet, hogy a különböző kultúrákat egymásra építve egy ilyen halmazszerű, nagy
látomást létrehozni. És ezt már akkor csak be kellett csomagolni abba a keretbe, amit a Biblia fogalmaz meg a kezdet és a vég kapcsán, hogy a tription bal szárnyára került az Éden, középre került ugye a nagy halmaza a Bábel világnak, a kultúrák, az emberi törekvés legjava, ami hát azért elég zavaros képet mutat, hiszen a halmaz folyamatosan épül, és folyamatosan pusztul. És akkor a profécia szerint ugye a jobb szárnyra került, ahogyan azt a középkoriak is megtették, a pusztulás, a vég ideje, az Armageddon völgye, egész pontosan a Jelenések könyve alapján. Tehát így alakult ki az a fajta koncepció, ami hát nem gyorsan született meg. Tehát én mindig, ahogyan jöttek újabb területek be a világból, amiket úgy sikerült nagyjából megismerni, ezek úgy kezdtek benne, mint egyfajta pázli összeállni. És hát így született aztán meg az a, mit Bábel világ triptihonként elég sokan ismernek is. És hát ami egyfajta olyan üzenet a nézők és a befogadók számára, hogy hát nem reménytelen a helyzet, bármennyire is úgy néz ki, de egyet tudomásul kell venni, hogy aminek van kezdete, annak van vége is, és hogy ha az ember nem úgy akar elmenni ebből a világból, és úgy elmúlni, hogy ő csak egy por és hamu, akkor nem árt egyfajta hittel rendelkeznie. És hát ez az én számomra a keresztény hit. Hát mostanra pedig azt merem mondani, hogy amiket készítek, az valahogyan egy kicsit már nem is a bibliai történetekhez kapcsolható, hanem az a fajta szkepticizmus, ami a képzőművészet féltésére vonatkozik. Én nekem nagyon rossz sejtéseim vannak a tekintetben, hogy az a fajta tradicionális képzőművészet, amit mi sokan gondolunk manapság még róla, az kezd teljesen kimenni a divatból. Ennek többféle oka is van, ugye a modern audiovizuális médiáknak az elterjedése, és az, hogy itt erről nem nagyon esett szó, de a képzőművészetből való megélés, tehát eladhatósága például, ez mára nagyon nehéz kérdésé vált. Például a 20. századi, vagy 20. század második felének, tudom én, magyar képzőművészetét, tehát a képcsarnak elintézte. Egyszerűen felvásárolták havonta a művészektől, ha kellett, hanem a képeket, akik alaptagok voltak, és aztán vagy el tudták adni, vagy nem. Tehát meg tudtak élni, úgymond a művészetükből. Mára ez kizárt dolog. És még egy nagyon fontos valami, amit meg kell említeni, hogy eltűnnek azok a gyűjtők, az a fajta igény, akik még hagyományos képet vásárolnának, hiszen sokkal egyszerűbb megvenni a plazma tévét és feltenni a falra, hiszen abból ömlik a rengeteg kép. Tehát nincsen szükség arra, hogy egy festménybe gyönyörködjön valaki, abba komolyabb pénzt investáljon. Hogy ez miért alakult ki így, vagy alakul így, ez egy nagyon nagy kérdés. Na most én, amiket mostanában készítek, az valahogy ezt a problémakört járja körbe, én úgy gondolom. A festészet
a számomra egy eléggé mulandó valaminek látszik manapság. Ezért azt gondoltam, hogy a festészetnek fogok egy emlékművet állítani azzal, hogy ebbe az ablakba elhelyezem a háttérben azt az ikonszerű festőt, aki nem más, mint Vermeer van Delft, a Festőművészet című képéről vettem kölcsön, és egy óriási ecsethalmazon, elhasznált ecsethalmazon trónol. És hát akkor nagy kérdés volt még, hogy ezek a szélső oszlopok, amik kinyithatók, ezzel vajon mit lehetne kezdeni? Mert ezekben ilyen kis fakkok vannak, és hát ez adta magát, hogy ezekbe a fakkokba valamit bele kell tenni. Így születtek meg ezek a kis szobrocskák, amiket külön mind el kellett készíteni. Elsősorban Hieronymus Bosch figuráiról van szó, tehát festészeti képekből idézetek, milyen érdekes módon, hogy plasztikusan és nem síkszerűen. Egészen Salvador Daliig, mert ugye Salvador Dali elfolyó órái, vagy az Álom című képéről közismert hatalmas maszk is szerepel ebben a különös telázsiban. És én úgy gondolom, hogy így mindenki részben érdekesnek is, figyelemfelkeltőnek is találja a dolgot, azon túl, hogy egyfajta mementója annak a történetnek, ami a tradicionális festészet, és hát az én olvasatomban ez mára sajnos kezd egyre kevésebb jelentőséget kapni. Saját tapasztalataim azt mutatják, hogy nem nagyon tudnak a festők hagyományos eszközökkel újítani. Tehát az ecset és a vászon és a festék az manapság kevés. Ezért kellenek az újabb médiák, médiumok és mindenféle más kísérleti törekvéssel felkelteni a figyelmet, de ez már nem a festészet hagyományos értelemben vett eszköze, hanem mindenféle más is. Már annak idején Renoir is azt mondta, a nagy impressionista művész, hogy amikor majd jön a modernizmus kora, amikor az ipar olyan magas szintű lesz, hogy az emberi munka az ilyen gépiessé fog silányulni. Hatalmas tömeggyártás jön létre ennek nyomán. Akkor az emberek jó része a munkában nem fogja az örömét leállni. Magyarul nem lesz sikerélménye, mert tulajdonképpen minden munka végezhető úgy, hogy az sikerélménnyel bír. Minden munkának megvan a maga gyümölcse, ha így ezt lehet mondani. És én azt gondolom, hogy Renoirnak abban nagy igazsága volt, hogy azok az emberek, akik ebben a lélekölő szallagmunkában elfáradtak csak, és nem érezték, hogy mik a munkájuk gyümölcse, mi a munkájuk gyümölcse, hiszen mondjuk egy cipész az elejétől kezdve elvégezte azt a munkát, hogy egy lábbelit elkészítsen. Itt csak egy bizonyos részfeladatot végzett el az illető a munkahelyén. Ezért azt mondta Renoir, vagyis hát írta, hogy lesz egy csomó olyan ember, aki a vágyból fakadóan, hogy ön szeretett volna sikerélményt elérni, fölcsap művésznek. És el fognak szaporodni a művészek. Nagyon sokan lesznek. És hát ez bizony be is következett. A mai korunkra nagyon sok ember képzeli magát művésznek.
nagyon elcsépeltük ezt a művész kifejezést. Sokan egyébként menekülnek is ettől. Most már kezd néha egy kicsit degradálóvá válni, hogy valakit művésznek hívnak. Én is azt gondolom, kezdettől fogva, hogy a művész titulus az én számomra egy tényleg fontos dolog. De ezt én úgy képzelem legalábbis, hogy ezt majd, ha lesz világ, akkor az utókor eldönti, hogy ki volt művész, és ki az, aki csak alkotó volt, vagy próbálkozó, vagy kísérletező. Thank you.